gondolkozom, hogy hova mehetünk. Egyik kötökön se látom, hogy csodálkozna, vagy valami, hogy már fölraktam a szemüveget is, hogy néha. Tokaj. Zsuzsikám, de jó! Gyertek be egy kicsit, aztán nem akarom elrontani a meglepetéseket, úgyhogy... Gyere, anyu! Hát ez tényleg nagyon jó meglepetés volt. Hé, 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 öreg harcos, ne feszíts túl az íjadat. Hé, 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 a kőszíved megszakad. Lazítani, próbálj meg lazítani, nem győzlek tanítani, hogyan csináld. Kell egy kis áramszünet, időnként mindenkinek, és aztán megint mehet minden tovább. Itt volt egy jó kis cukrászda. Ez volt a... Itt laktak a gyusziék. Itt laktak a németék, a mamáik mellett, és sok német volt, tudod, és elnevezték, emlékszel? Hibás németnek. És úgy, hogy na itt volt a mamának a háza, Aradi út 14. Igen. Itt van. Itt Erzsi nénye meg ott lakott Itt a másik. szemben. Itt meglaktak a anusség, tudod, Márton anusség. Igen. Itt volt egy kút, nem tudom, megvan-e még. Van? Nem tudom. Én elhúztuk a vizet. Aha. Jöttek a telnek, de úgy tudták, öntöttük a friss vizet nekik. Nem?
Jó van. Egyen megnézzük, hogy vannak-e ott. Akik. Itt volt egy marha nagy diófa. Itt volt egy nagy diófa, itt egy lóca volt. Mindig engem másztattak föl a fára. Ez volt az első szoba. Igen. És akkor úgy volt a konyha, utána volt a hátsó szoba. Utána az istáló, ahol fürödtünk. Csak a szépre emlékezem, az első boldog nyárra. Két csillag a két szemeden, fény lett az éjszakában. A Vénszigetre eljött a nyár, de minket együtt már nem talál. S a barna bőrű fáknál úgy le sem lépte idén. Rád gondolok, amikor az orgona virágzik nyár elején. Amikor a rózsafák közt 100 napsugár játszik, rád gondolok én. Szerettél-e? Nem kérdezem, ezt elárult a csókod, amelynek lángja most is számon ég. A képet féltve őrzöm én, a szívem rejtett mélyén. Csak a szépre emlékezem, amíg élek én.